Igen. Kártérítés fogsz nekem fizetni. 20 millió forintot. Jaj, nem tehetsz a dolgaidról. Aha. Akkor majd az urat kifizeti helyetted. 20 millió. Éhezni fogsz. Redkedék. Nem, még most is azt mondtad, hogy bánt velem a tévébe. Hogy rángatott? Mi, hogy bántam én veled a tévében? Hogy kellett volna veled ott válni, mi? Még jobban, mint ahogy bántam. Mire vártál még? Kérdeznek én. Hogy haza, mert haza vigyenek, vagy mi? Karomba tartsalak? Mint egy kis babát, vagy mi a bánatot kellett volna még csinálni? Amikor a bolond igazgató téged rám állított. És az egész életemet, az erkölcsömet és mindent lepusztítottál. Te retkedék! Aljas, büdös, káruló kurva! Mesed, szabadott volna, hogy engedjenek a műsoromba. A webkanapénál mit csináltál? Mit mondtál róla? Mikor kérdezett téged a Zsolti? Miért nem maradtál a diritáréban? Ti nem mondtad el. Felajánlotta a Violetta, hogy kezdjünk egy újabb műsort. Felajánlottam neked, hogy tanítalak énekelni. Te retkedék. Erre mit hallok a Facebookon? Hogy engem szítsz. Nézem a következőt, engem szítsz. Majd csak szépen megfenyegetett a mercsukád, ugye? A kis puzinőt, aki alád lefegyelt. Igaz? És a sok buzi, meg a biszexnő megcsinálták, tisztelet a kivétel, az egész összevágásokat a mondani valomról. Most is mit csináltak? Dávodi hírmondó. Olyan mennyire van benne a kezed, retkedék? Hm? Mennyire? 99%-ra mindenbe. Ugye? Mert mindenki rápaszik, aki veled kikezd, mi? Én ilyet nem mondtam, kicsikén. Oké, most te nagyon rábaszol. Ez a lényeg. Ez a lényege, hogy nagyon rábaszol most. Újat mertél velem húzni, 5 évvel ezelőtt leszartam. Azt hiszem, bolond mondja, és hogy ki mondja. Nem vettem észre, hogy te mit mondasz. A jó emberek nem is veszik észre, érted? Meg mi... Tényleg egy nagyobb sztárok, nem veszük észre, hogy mit mond egy ilyen kis retkedék, mint te vagy. Röhögtünk, röhögünk. Mert más nem érdemez csak ennyit. Meg annyit, hogy most leköpjek a pöte. Ott vagy a most már irénke, ott lent a földön. Itt alattam vagy-e, kisanyám? Soha nem lesz többé fellépésed. Többé nem támogatom a te utamat. Megértetted? Retkedék vagy, mocskodék vagy, egy legyámolt gecinő maradj otthon a faszomba. Te büdös kutya. Te retkes. Mit dumálsz te mindig én rólam? Mit köttök ti én belém, belém? Elég volt. Te miattad ugye a Peffe meghívott téged oda magánbeszélgetésbe, mit tudom én. Miket beszéltél te embereknek? Még rólam? Hm? Mert érkezett egy rohadt nyomott telefonkártyád, amit nem én küldtem, hanem az én nevemre küldték a te címedre, te fogyatékos. Azért belém álltál? Kiátkoztál engem? Fogott az átkod retek. De most az én átkom téged 70-szer el fog fogni, mert én most átkozzak el téged örökre. Örökre! És lesöpörlek a színpadról. Sehol többé nem nézel. Kezdjük ott, hogy rendőrség, gyámügy. Feljelentenek. Bíróság. Kártérítés. Drága, a legnagyobb művésznőnk. Leesel a padló alá. Így jártál. Viszlát. Így jártál. De az a retkedék ember is, akivel most te műsorba voltál, az a retkedék ember például mit akar tőlem? Mit akar ő tőlem?
egy rohadék, amióta én itt a Facebookon vagyok, azóta az az ember, az a kis fiatal csira gyerek, állandóan ugat nekem. Beugat egyszerűen. Gyere ide, passz meg, azt itt ugassál nekem, jó? Te mocsó. Hát kivel próbáltad te most tárulni magadat? Azért énnel? 13-at néztek téged? Te retkedék. Mocsadék. Nem szégyeled a pofád. Irénnel együtt. Látom, hogy mit csináltok. Látom, tudom, hogy mit tettetek. De nem hittem volna, hogy ilyen messzire elmentek. És te retkedék, te beképzeltél magadnak olyan dolgokat. Violettával szembe, aki a legrendesebb nő volt veled valaha az életedbe. Te nem szégyeled magad? Fusson ki a kész szemed. Te már akkor átkozott voltál, mikor megfogantál anyád hasába. Mióta meg megszült téged, azóta az egész környezeted, akivel te szóbál, te átkozott lett. És mindenkit megtámadtál. Megtámadtad a Zsoltit, ugye a webkanapénál, te akartad perelni. Megtámadtad a gyerekeket, akik menedzseltek téged, és minden héten vittek fellépni. Limuzinokba jártál, külföldökre jártál. Megtámadtad azt a kis 20-25 éves kis srácot, te. Te mocsoknő. Igaza van különben annak a menedzsment gyereknek. Ezt higgyétek el, hogy nem azért énnek kell hinni. Hogy drágám, nem mész fellépni többet. Nincs már az a fénypontba, mint ami volt annó. Elmúlt. Vedd, hogy elmúlt. Énekeld el. Elmúlt. Tudom, minden véget ért.